Nixuroszki Csaba vagyok, Inács polgármestere, és hát Régy testvértelepülésünkkor minden egyes évben eljövünk és jól érezzük magunkat olyannyira, hogy szeretném ezt megköszönni tulajdonképpen a meghívást. 5. alkalommal vagyok jelen, és azt gondolom, hogy az a tisztelet, szeretet és közösségi szellem, ami önöknél tapasztalható, különösen a vendéglátásra vonatkozóan, az nem mindennapi. Azért állok itt a színpadon, mert az idén elhozta magammal azt a Citera zenekart, aki már idestova 16 éve van jelen az életünkben, a Inács közösség életében, és azt gondolom, hogy nem véletlenül, hiszen 2010-ben 3 fiatal úgy gondolta, hogy mindenképpen szeretnének egy Citera zenekart létrehozni. Így jött létre a Tremolo, aki öregbíti Inács hírnevét a szerte nagyvilágban, és remélem, hogy most Régyen is nagy-nagy szeretettel fogadják őket. Azért puskázok, hogy el tudja mondani önöknek, hogy aranyminősítéssel és egy Citera zenekari fesztivál közönségdíjával is büszkélkedhetnek, de ami a legfontosabb, hogy 3 évvel ezelőtt megkapták Inács nagyközség tiszteletdíját, azaz az Inács községért elismerést. Még egyszer köszönöm, hogy itt lehetek, érezzék jól magukat, és hallgassák az inácsi Citera zenekart, azaz a Tremolót. Köszönöm!